Drága Regina, nehezen találom a szavakat, amik méltóak lennének hozzád, amik képesek elmondani, vagy akár csak részben visszaadni azt, amit jelentesz nekem. Oké. Az igazság az, hogy a legmerészebb álmaimban sem gondoltam volna azt, hogy egyszer itt fogok állni veled szemben, és a fogadalmamat fogom neked felolvasni. Azt a fogadalmat, ami egész életünkre szól, és tovább. Néha még mindig nem hiszem el, hogy valóban te vagy a nagybetűs Bohus Regina. Az a Bohus Regina, aki nem csak gyönyörű, hanem a legcsodálatosabb ember, akit ismerek. Aki intelligens, kedves, jóhumorú, rendkívül érzékeny, ugyanakkor ambiciózus, kitartó és borzasztóan kemény. Aki az egyik pillanatban verseket ír, a másikban hegyeket mozgat meg. Aki egy fantasztikus pedagógus, és tudom, hogy fantasztikus anya is lesz. Regina, te olyan dolgokat látsz bennem, amiket én magam nem. Viszont, ahogy a szemed csillog, amikor a szemembe nézel, elhiszem, hogy halhatatlan vagyok. Minden alkalommal eszembe jut, hogy mennyire szerencsés vagyok, hogy van valaki, aki így néz rám. Mindenben támogatsz, mögöttem állsz, elviseled a sokszor agyament ötleteimet, a rossz napjaimat, a hibáimat, és tényleg te vagy a legnagyobb rajongóm. Köszönöm neked, hogy megmutattad, milyen egyszerű is az igazi boldogság. Nem pénz, nem hírnév, nem a hatalom, hanem a megfelelő társ. Sosem gondoltam volna, hogy lehetséges ennyire boldognak lenni. Az pedig pláne nem, hogy ennek a boldogságnak az oka az, hogy téged boldognak látlak. Köszönöm, hogy melletted igazán önmagam lehetek, megoszthatom veled, aki vagyok, az összes félelmemmel és gyengeségemmel együtt, mert tudom, hogy nálad biztonságban vannak az érzéseim. Ígérem, hogy amíg élek, szeretni foglak, és minden erőmmel azon leszek, hogy erős, boldog, magabiztos és kiegyensúlyozott legyél. Esküszöm, hogy sosem veszem természetesnek a szeretetedet, és soha nem élek vissza vele. Ígérem, hogy mindig integetni fogok. Fogadom, hogy mindig vigyázni fogok rád. Hogy támogatni foglak az álmaid elérésében és a céljaid megvalósításában. Fogadom, hogy hűséges leszek hozzád, és soha nem engedem el a gyönyörű kezered. Ígérem, hogy számomra a családunk lesz az első, tiszta szívből fogom szeretni a gyerekeinket, akikkel megajándékozol, és ígérem, ott leszek minden nap, hogy emlékeztesselek arra a fantasztikus nőre, aki vagy. Nem tudom, mit tartogat a jövőnk, de azt tudom, hogy nem lesz kizárólag munka és kacagás. Vár ránk rengeteg nehéz pillanat, de fogadom, hogy nem csak a jóban, a rosszban is ott leszek melletted. Tudom, hogy együtt, egy csapatban, közösen bármivel megbirkózunk. Regina, megtiszteltetés volt a barátodnak lenni, megtiszteltetés a vőlegényednek lenni, és a lehető legnagyobb megtiszteltetés lesz a férjednek lenni. Ez most már rólunk szól. Köszönöm, hogy vagy nekem. Nagyon szeretlek. Drága Hájas Máté! Hát megérkeztünk. Egyszerűen milyen hosszú és milyen rövid volt az utunk idáig. Nem igaz? Emlékszel arra, amikor átvettük a gyűrűinket? Emlékszel, ahogy egymás szemébe néztünk esténként az asztalnál? Egy szót se szólva, csak potyogtak a könnyeink. Emlékszel arra a pillanatra, amikor elkezdtünk táncolni? Hogy hányszor nevettünk azon, hogy férj és feleség leszünk, és sokáig el sem hittük, hogy ez tényleg megtörténik. Vagy arra, hogy a kocsiban hazafele mindig az esküvői zenéket hallgattuk. Annyira vártuk ezt a napot, ezt a pillanatot, és most végre valósággá válik minden. Nincs jobb érzés ezen a földön, mint csontig hatóan tudni azt, hogy a legjobb emberhez, a legjobb helyen és legjobb időben megyek hozzá.
Néha még mindig nehéz feldolgozni, hogy a férjem leszel. Mégiscsak van valami isteni csoda abban, hogy a mi történetünk végül beteljesedett. Hogy a világ összes lehetősége, embere és helye közül mi ketten végül hazataláltunk. Hogy honnan tudom, hogy te vagy az igazi. Onnan, hogy téged szeretni a legkönnyebb dolog az életemben. És nincs olyan együtt töltött idő, amire azt mondanám, hogy elég volt. Mióta ismerlek, attól félek a legjobban, hogy nem tölthetek el melletted még egy napot. Tudni mindazt, hogy a mai napon nem csak azt tesszük hivatalossá, hogy egymás mellett akarjuk leélni az életünket, hanem azt is, hogy együtt szeretnénk az élet végén a behívót várni. Az a legmegnyugtatóbb érzés, amit ember érezhet. Tudom, hogy te vagy az igazi, mert nincs más vágyam, mint boldoggá tenni, és cserébe semmit nem várni. És nem attól leszel igazi, mert én így érzek, hanem mert tudom, hogy te is pontosan ezt érzed. Tudom, hogy te vagy az igaz, mert hiába áll előttünk az egész világ arra várva, hogy felfedezzük. Számomra mégis a legfontosabb az az otthon, amit azzal adsz, hogy velem létezel. Hiszem, hogy a szeretet választás kérdése. És én, Hájas Máté, készen állok minden nap, minden egyes nap minket választani. Mindent szeretek, ami te vagy, és mindenre, aki vagy, igent mondok. Te vagy a legjobb barátom. A szerelmem. Az otthonom. És mostantól Hájas Máté. A férjem. Életre.